Sziasztok, én Sem vagyok, és ebben a videóban folytatjuk a Supermarket Simulator-es kalandjainkat. Szerintem már jobban fog menni. És reméljük tetszeni fog is. Megint egy 25 FPS-es drop. Hoppá! Hallom is a kasszának a csörgésében itt. Te vagy az? Persze, én vagyok az itt állok a kasszában 024. Hello, szia, hello. Úristen! Pedig többen mennek be, mint ahányan kijönnek. Tudom, nagyon sokan vannak, majd csomó pénzt szereztem már. Új. Ez 2 vizet vett, azt tisztelem, mert a víz az finom. És már mindjárt lemegy a nap, úgyhogy be kéne zárni, nem? Benni, hogy van ez a menedzser tábla? Ott kell venni cuccokat? Igen. Mire kell Mi nyomni? van? Termékrendelés? Ja, termékrendelés. Mi van? Nincs válogatás. Hát nézd meg. Hát még azért annyira nincs nagy üzletünk, de reméljük majd az lesz. Biztos. Üres doboz vásárlás. Ez megéri. Megéri. Ez most mi? Mire kell... Milyen termékek? Nem tudom elolvasni, Beni. Mire kell itt nyomni? Nem tudod elolvasni, szóval menj és vegyél fel a szemüveget. Penne tészta. Jó, penne tésztából veszünk. Mennyit vegyünk? Hány Vegyél darabot? ebből 2 doboz, mindenből vegyél 2 doboznyit. Jó, ezt akkor vásároljuk. Jó. Azt a 485. Hogy dobálódnak lefele. Ezeket bepakolom, aztán bezárhatunk mára. Ja, jó. Megengedem neked egy kis pihenőre. Jó. Mint hogy én lennék az admin. Jöjjenek a kasszához! Itt táncolok a kassa tetején. Jaj, ez jól van ez? Akkor legyen ott. Szerintem nem vettem figyelembe, hogy ez hogy van. Ott ez tej. Jó, nem tudom, most tök mindegy, hogy mit hova rakok. Legyen mondjuk. Ez ott fönn. Ott áll. Elég sokan jönnek amúgy még. Hallom, hogy chillingel a kassa. Remélem, hogy nem hangos. Nekem elég hangos, de nagyon komoly. Ez nagyon komoly. Ementális sajt. Soma elfogyott a vízes palack. Oké, viszem. Töltsél újra. Most azonnal. Most azon. Azt minden elfogy, baszki, nézd már meg. Minden elfogyott. Ezek mit állnak itt? Gondolom itt várnak arra, ismerkedés hogy folyik. adjak nekik dolgokat. És itt megdurgdalják egymást lábát. Van valami a kezedben, úgy gondolod? Tényleg? Megrúdalták itt egymás lábát az emberek. Azt mondják, hogy... Most jó, most neki is. Ez már mehet az újratöltés. Isten, beraktam és mindjárt elfogy. Jézusom. Ez játék egészen realisztikus. Vedd el már ki a kezedből. Nekem tetszik. Dobozban még vannak termékek, annak örülök. Vannak bizony. Tedd már ki. Na, most már nincs. Show. Majdnem show. kidobtam 5 darab... nem tudom, mit vettünk tájföld. Na, ezeket a dobozokat Nincs vidd már több ki innen, termék a- a kasszázba. Most nem... Most eszem fog, hogy nekem most vettem egy és dobozt. Akkor ezeket is behordolom. Úgy én futok. Mézes Fussál. gabonapelyhet keresel, tényleg? Tessék, Nem talált mézes gabonapelyhet. kit érdekel a mézes Van gabonapely? olyanunk egyáltalán? Menjen. Ez mi? Dehogy van. Cukor. Mézes gabonapely, menjél haza magadnak. Ja, az a mézes gabonapely. Tudod, ki akar rá tenni? Senki. Ő. Bár akarom neked a gabonapelyet, csak azért nem érne. Elég gyorsan jön ám a pénz. Megvan valami a kezedben? Azért nem akárki a kasszás. Hallottam egy ilyen kukolecsikódás hangeffektet. Nagyon menő. Csak akkor most, hogy leraktad ide azt a dobozt. Amúgy ez éjszaka is kéne működnünk. Már nem azért. Nem hiszem. Dehogy nem. Na én bezárok, jó?
Jó, akkor én bepakolom. Nincs több termék a doboz. Most ne csak. Munkanap Ne. vége. Nap 1. Összes vásárló 87. Nem találtál még egy 11. Adjál már mézes gabona helyett, de öcsi. Ja, akkor megnyomom a... Na, második nap. Második napon virrattunk, vegyünk még egy pénztárat. Miért van kevés pénzünk? Most miért ment le egy csomó pénz? Ja, mert te vettél egy csomó mindent, ahol értem. Hát az biztos, hogy vettem sok mindent. Benne ezt tuti. Akkor én veszek pénztárat, jó? Jó. Hol van már? Blues. Blues. Be odébb spónoltam. Na, Hol van? tessék Soma! Hol a munka? Egymás mellett pénztározhatunk, gyere! Előtte még be kéne pakolnom a cuccokat, úgyis hogy ezt meg ki kéne dobnom a kezemből. Én is pakolok egy kis bennetésztát. De várj, most még van kinn, nem? Ó, de vagy hogy van még kinn. Jó sok mindent vettem. Mindenből vettem kettőt igazság szerint. Na. Ez mi van a kezemben? Cukor, az hol van? Ez cukor. Ez mézes gabonapehely, az hova tenyem? Ott van már mézes gabonapehely. Nem fér, ja pont elfér. Pont elfért. Nem lehet több terméket adni, és nekem még van 10, akkor. Benne tészta. Jó. Beviszem a vizeket, mert egy vízből jó Úgy sok. 30 benne tészta. 30 benne, hogy most kettő kasszával már biztos jól fog működni. Megnézem milyen a kasszás. Szerintem én még veszek egy pár dolgot. Akkor addig én meg kasszázok vele, szerintem biztosak. Veszek És rizst, megnyitottál, vagy nem nyitottál sót, meg? vizet, cukrot. Nyissunk meg. Lehet számlák, meg tartozás. Ide lespawnolt, ide dobálták az énkat. Na, Beni. Hogy lehet megnyitni? Igen. Azt jönnek ide, de az meg van már nyitva, csak a boltot kell kinyitni. Vannak zöldnek, vagy pirosnak kell lennie? Zöld. Oké, akkor átálltam. Na nézzük meg! Hogy van ez? Gyertek! Supermarket megnyílt. Te nyitottad meg? Megnyitottam, ja. Gyertek öcsik! Várj, de kipakolom. Aki nem azt, jön be, az amit el tudok. lesz verve. Igen, eléggé. Oké, rizsből kiraktam azt, amennyit tudok. Víz. Vízes palack. Hoppá, Rally Evolution 25 demo játékra vár. Mennyi gigás ez a játék? Csak egy? Hát ezt megéri. Fölviszem a show árát egy kicsit, jó? Yeah. Gyere! Gyere ide! Az mi? Egy kis random pak. Szegénykék, most fogom pont felvinni a shownak az árát. Hello! Igen, mikor, úgy kell csinálni, amikor bejönnek, amikor bejönnek, akkor leveszed, és mikor fizetnének, előtte fölrakod. Ez akkora köcsökség. Ja igen, és akkor 80 milliárd dollárt Valahogy fogunk nem szerezni. találta Pali. Te mit szeretnél itt? Adjál már hülyeségeit, de Pali. Köszönöm. Mennyit kell visszaadnom? 1,70. Most hol mutatja, mennyit kell? Mi? Balra nézzel. Mi? 665? Csak annyit kéne kiszámolnom? Igen. Hat. Tök egyszerű, hogyha belejössz utána. 65. Így. Mennyihez a ördög? Vagy nem annyit adtam? Vagy nem annyit adtam? Ehhez seprű kell, nem akarom meg én. Vagy mi is mit kell még adnom? Adok neki egy. Elmentél? Ja? Ja, hogy? Visszajáró 335. Többet adtam neki. Jobb klikkel vissza tudod venni. De hogy ott el kell venni a pénzt, Soma. Csak utána megy el a vásárló. El kell venni elvettem. Mire vársz? Azt lilán mutatja. Tudom, rányomtam és elvettem. Csak egyszerűen aktuális így 3-at ki kell választanom. Egy. Jó, hogy ez 1 cent. Ó. Van egyébként több is, nem csak 1 centes. Tudom. 26. 31. Jaj, de jó. Jaj, de jó. Vagy az összes
pénzüket, hol adtatok egy ajándékba? Ugye bankkártyával mi van? Mennyit kell fizetnem? 2. Csoda, 2,40, mennyi volt? 2,45. De jó. Nem Az a 2, visszajáró, nem neked kell fizetned, baszki. 2,45. Még azt is ki kell nekem. Persze valamit a bolcsomba, jól kifizetem neked melyre. Nem az. Milyen tartósított hegyi levegőt vett az ember? Tud egy levegő. Mennyit kell? 7,60? 7,60. Olyan Téged én hoznád hangeffekti, nagyon amit hogyha sokan valaki jönnek. megnyolná. Ilyen... Jó, 7,60. Gyugyeres hajt. Akkor azt kell vennünk, Go. gyugyeres hajtot. Mi 7,60-at már adtam neki? Nyomjad neki. És mi van? Egy visszajáró annyi... Oh. Nekem ez nem jön össze. Vettem tejtermékeket. Azt a hűtőbe kell tárolni. Több visszajárót adok, tehát nem baj, ezt még visszakapom. Köszi. Hello, szia, hello. Nézzük. Te is bankkártyával leszel? 8,50. Így sprintelek be a dobozokkal kintről. Jó, miért fejjel meg Elvitte a dobozomat! Gyere csak ide! Gyere Komolyan csak ide! elvitte. Elvitte! Az anyád úristenit! Te! Takarodj innen! Megütöttem seprűvel. Hol van az egyik seprű, és ma hiányzik valahonnan az egyik seprű. Lehet megettem. Lehet. Itt 80. Ezt vett egy mirelit tésztát. Menjél haza magadnak. Pakoljál ki! Egészen jól vagy már, ugye. Ott is állnak, aha. Nem értem. Mennyi kell? 4,90. Hé! Basszus, ezt megépeltem. Ügyes vagy. Egy vizet vesz, érted? És egy bankkártyával azt a mindenit. Aha, értem. Benni, légy adja meg olyan számokat, amik kerekek. Tehát, hogy tök mindegy, hogy drága még nem veszik, de legalább ne kelljen. Jól van. Majd felviszem mindennek az árat 2-re. Minden ára 2 lesz, jó? €2 volt. $2. Tök jó. Ott a gabona. Hello, szia, hello! Bezárjál a pénztáradat? Aha, kérlek. Nem, ne, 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 Oké. ne, ne. És komolyan bezár... Nagyon jó. 10,90. Azt a $10 kell visszaadnom. Hát bocsi, Ja, hogyha egy nekem kis is. megtartok belőle, nem fogod annyit visszaadni. Így. Nagyon jó. Ez megvan, akkor be fogok zárni a pénztárat, kicsit pihentetem az ujjaimat. Pedig még ott sok idő van a napból. Föl kéne amúgy, nem lehet ilyen fölvenni ilyen pénztárosokat? De elülünk, akkor profibak leszünk. Hogy te is ide jössz még? Légy te is gyere ide. Benivert már lesz az ember. Ó, hogy... Te Nagyon is sokan egy oda vizet. mentek még. Júj. Kicsit többet adtam, mint kellett volna. Egy bankkártya, köszönöm. Ezt nem 2, találtam 9. tej. Az anyádat mindjárt kirakom akkor. Hol a tej? Add ide a Gólinek. tejet. Zárd be! Zárd be! Úgy. De menj már, soha ne zárd be. De hát kicsit pihentetek. Egyedül kell csinálnom. Egyedül kell akkor csinálnom. Jó. Te pakolsz? Helytelen én meg polc típus. majd kasszázok, jó? Jó. Te meg pakolás. Helytelen polc típus. És ma venni kell valami másik polcot. Akkor vegyél. Menj már innen! De menj már innen! Hát ez az enyém! Én csinálom. Lehúzom majd elbét a sok Tessék, egy itt centes. vagyok a fejeden! Hello! Jé, mit itt? Hát, hello! Egy kicsit hello. Hopp. Becsortam a pénzt.
Mennyit kell visszaadni? Hopp, 270. 2. Nincs két Ide is lehet jönni, hozzám is lehet jönni. Hello, hello! Egyesével fogom Gyümölcs, kapni. paradicsom, gyümölcs, jogurt. Ó, kell hűtős. Kell ilyen hűtős. Ezért venni. De miért mennyien mennek hozzád, baszki? Hát igen, ez ilyen. Kell venni valami hűtőt, nem? Termékpult, Hűtő. ó, termékpult. Van ilyen is, dupla hűtőszekrény. Az kell nekünk, alaphűtő. Veszek egyet. Na meg is vagyunk. Kicsit mindjárt csődbe megyünk, baszki. Tényleg? Dehogy is. Veszünk fel hitelt. Imádom hitelt. Ha valaki tejet vesz, annak 0,9 az ára, úgyhogy 9,62-t kell fizetni. Most azonnal veszem fel a tejnek az árát 2-re. Úgy kicsit megszaladt, 3,50-re. Megszaladt. Már fel is vettem. Remélem tejet jöttél venni. Hello, most kicsit lejjebb ment az ára, amúgy föl. Az ára amúgy föl. 14. Ha most itt adjál vissza nekem, basszus. Ó, tejet vesz! Az $2 lesz! Köszönöm szépen! Emmentáli $2 sajtot, légy tej! szíves vegyél. Emmentáli, gyurke sajt, meg sovány sajtot vegyél. Tehát ilyen mindenféle sajtot, jó? Hol van? Van, hogy ki vannak, vagy van már sajtunk, mert minden sajt van, csak hűtőbe kell azokat rakni, nem tudok kirakni. Ja, de hát az igen, ő elég meg pulzia. kívánt. Mi volt, hogy lopott egyet, akkor jól elverünk a seggét. Kiment? Aha, Akkor ő egy elment. lázadó! Most azonnal viszem a seprűt, öcsi! Én is fellázadok most már aztán! Én is felálltam. Menjél innen! Takarodj! Húzza innen! Öj! Gá! Üss meg erősebben. De ez egy nő! Egy nő mondja, hogy üss meg erősebben, baby. Jézusom. Most bedriftelt a seprűvel a kezébe Benni. Hoppá! Beugratott a boltba. Ó, a $2 tej, már is örömmel adom el neked a $2 tejet. Remélem otthon finom lesz az a tej. $2 már legyen finom, nem? Hát finom is lesz. 2 krajcár. Egyébként srácok, nyugodtan írjátok le kommentbe, hogy ti hogyan rendeznétek be majd még a boltot. Vagy hogy mit érdemes lenne csinálnunk, vagy a Igen, hangulaton már kicsit nem vegyünk nagyon értünk. szigorúbbra. Nem nagyon értünk. Esetleg, Nem hogyha nagyon értünk valakit hozzá. zavar, hogy polén gyárkodunk. Jó, szerintem ez a fekete ember lesz az utolsó, aki mai fekete éjszakánkon megszáll be a boltba. Napnak vége van! Bezárunk! Bezártad, Benni? Nem tudom bezárni. Szerintem azért meg még vannak a boltban. Hát jó, de mindig fognak jönni egész éjszaka. Fasza. Én is ezt mondom. Nem tudod bezárni. Add ide az összes pénzed. A Benni, tejet add ide. akkor egy kasszát vigyünk ki, a zárjuk be, és akkor majd, hogyha nem tudom, hogy lenne jobb. Ezt bezárom ezt a kasszát most. Bejön baszk. Nem 20, nem 20. És kipakolok. Én bezárom ezt a kasszát is. Akkor mi lesz? Itt fognak várni? Nem, azok azt fognak mondani, hogy nincs kassa, én elmentem. Hát akkor menjen is itt, hogy a terméket. Nem kell neki, akkor vigye. Gyújgyere sajt. Azt, hogy pakolja a lapka sajtot a hűtőbe, az elég komolyan az öcski. Mennyit van? Mennyi van belőle? Ha nem fér el. Hát maradt 8 darab gyújgyere sajt. Attila éppen valamit ír be. Nekem. Itt nekem. Már veszik is a sajtot. Nem menjen innen. Sovány sajt. Spáros sovány sajt. Ez a De ez a kódban- CBA-s CB varázs? tényleg, Akkor mi van mi? CBA.
Autoklikkerrel kéne ledarálni egyébként ezt az izét. Mit? Hát most fiúbani. 72 darab ilyen cuccos fél ebbe a hűtőbe egyébként. Megint. Na. Ő. Mennyit kéne adnom? 4,80-at? Jó vagyunk 5-öt. És ez 20 cent. Mi is profit, Benny? Mindenki vesz 3 tejet meg egy sört, úgyhogy. 3 tejet meg egy sört megéri. Azt a... Vége van a napnak? Hát Nem, nincs mert... vége. Nézd csak, Benny, nézd csak ide. Úgy érzem, nekem Mindennek még felviszem nincs az vége. árát, úgyhogy egész legyen. Ebből nincs is már semmi, a sónak $1 lesz az ára, bocsánat. Aki nagyon szereti a sós ételeket, az most vagy vesz sót drágán, vagy sehogy. Benny, légy valamit csinálj, hogy vége legyen ennek, mert éjszaka itt leszünk. Arra nem tehetek. Jó van. $2 víz. Nem tudok mit csinálni ezzel, hogy... Jó, az megvan. Ezt most azon a $3-ra föltoljuk. De ő sok mindent fog venni. 13. Mi lesz otthon? Buli? Mentális vagy, Parti. Mentális agyport. Hogy veszi a töcskös a rózsaszín valamit? Ez nem tudom mi az a rózsaszín amúgy, de nagyon menőn néz ki. Elvileg most már mindennek kerek az ára, úgyhogy nem kell itt 0 egész, mit tudom én, micsodázni. Kerek perec. Vannak egy páran soma nálad, hogy mi van, mi? Vannak nálad egy páran. Az ilyen... Ez túl drága vizes palack. Nem tetszik az ára? Akkor leviszem És megvette? 1,5-re. Megvette. Nem Ne vette meg. egész ötöz. 2. De annyi van. Akkor legyen 2. De túl drága az ára. Megrohadtuk mindannyian. Túl drága. Azt a rohadt, mennyit vett az emberünk? $21! Mennyit adjak neked vissza? Ja, hogy azt kell nézni, nem azt. Aha. Hát soha Minden nálam nagy valamilyen bújás. hozzám nem jönnek. Szétverek mindenkit sebbőrvel. Mert ez közelebb van. Fibeni. Hoppá! Hoppá! Vigyázzál! Jézusom, és meg erősebben. Nehogy így kiessen a kezedből a tej! Rendőrség! Húszam. Ne, hogy hívjad a rendőrséget, mert akkor a rendőrséget is megütöm seprűvel. Hello, hello. Jó, ma hoztam egy kicsit erősebb szerszámot. Akkor azt mondja kéne, hogy ez erős lesz, baby. Túlzott. És ma hoztam egy kicsit erősebb szerszámot. Hát már te kasszát létszi. Hozzám nem jönnek. Bezártam a kasszádat. Hogy csináltad? Végre! Osztom mindenet napi egyenleg. Oh. 2177. Mínusz. 81 vásárló. Benni mínusz. 772 franchise tapasztalat, $404 jövedelem. Elvesztett pénzt a rablók miatt. Mi 17. van? Vannak rablók! Egyéb költség $1700. Jó, hát Jól van szerintem- akkor, kit érdek? Majdnem Na kéne ezzel venni még vége. termékpolcot. Úgyhogy következő videóban találkozunk. Sziasztok! Sziasztok! Undorítóan nézzel ki.